Sziasztok! Kurudiflag Bea vagyok, ez pedig itt a Beaoriflame. Megérkeztek az első csomagok, úgyhogy tartsatok velem. Izgalmas dolgok lesznek ebben a dobozban, úgyhogy, vagy ebben, vagy a következőben, úgyhogy maradjatok velem a videó végig. Elindult ez a csodálatos és gyönyörű szép új katalógus, amire nagyon-nagyon figyelj, 2 hetes, tehát nem 3, 2, tele-tele szuper jó és extra akciókkal. Na és akkor nézzük a csomagbontást. Mivel megint ilyen nagyon magasak ezek a dobozok, félre fogom húzni, és így fogom kibontani. És mutatom, hogy mi van a csomagomban. Na nézzük! Van benne egy következő katalógus. Ebben már ugye benne lesz ez a 2 csodálatos illat, a legújabb Giordani parfümök. Ez az az illat, amire ha nagyon röviden és egyszerűen akarom megfogalmazni, akkor azt mondom, hogy befújod magad, és hello, megjöttem, imádom, nálam igazi szerelem illat, ami pedig az extra, szerintem már tudjátok, hogy mi fog következni. Aki még nem Oriflame-es regisztrált brand partner, tud nálam Instagramon jelentkezni tesztelésre. A legújabb Giordani illatokat lehet letesztelni. Szerintem gondold át és jelentkezz. Most jön az az idő, hogy mit szeretnél? Pénzt spórolni, pénzt keresni, vagy mind a kettőt. Én ebben tudok neked segíteni, úgyhogy keresd meg privátban és egyeztessünk. Érkeztek még teljes mézes tusolózselék, imádom a teljes mézes termékeket, ezek jönnek is ki velem egyből a fürdőszobába, ez még az előző katalógusból a rendelés, hisz ott volt akciós a teljes mézes termékcsalád, és itt még egy szállítási parfüm ajánlat, ami ebben a csomagban érkezett. Nézzük a következőt. Szépen becsomagolva. Ebben a dobozban pedig a vitamin ellátmány érkezett, mi szerint 3-at fizet, 4-et kap. Tehát baromi jó áron fel tudod tölteni a vitaminkészleted, úgyhogy női vitamin, férfi vitamin, ez természetesen étrendkiegészítő, a helyes táplálkozást nem váltja ki, viszont minden olyan vitamin, ásványi anyag, nyomelem, ami a női, illetve a férfi szervezet számára részére szükséges, az benne van. Most ebben a katalógusban az Elvi EDT, ami a szállítási ajánlat, ami azt jelenti, hogy nem csak, idézőjelbe, csak kifizetsz pénzt a szállításért, hanem ezt egy termék megvásárlásával szuper jól ki tudod váltani. Szeretem ezeket az ajánlatokat, és azért szeretem úgy alakítani, hogy jól járjunk, hisz okos oriflémesnek kell lenni. Na és van még itt egy, egész pontosan 2 nagy doboz. Ebben van egy Norhian katalógus, 2 arctisztító olaj, ez az enyém lesz, ez is elfogyott és megy ki a fürdőszobába. Ez ilyen olajállagú, viszont ahogy víz éri, ilyen habzó tisztító, tejszerű tisztítóvá válik, és azért szeretem, egyrészt még jobban le tudja mosni az arcomról a szennyeződést, másrészt szuper jól el tudja távolítani a vízálló sminket is, úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem ezt az olajat, és ez most brutál jó akcióban elérhető. Mivel Rubin Top klubos voltam, így kapom a cégtől az ajándék katalógusokat. Na és ezek szintén jönnek ki a fürdőszobába, természetesen nem az enyém, vagy nem az Attiláé lesz, hanem Pancsikáé, Mici mackós hajsampon, illetve fürdető, és most akcióban szerepel, tehát én ilyenkor szoktam ebből betárazni, Eperke is szintén akcióban szerepel, illetve a zöldalmás is. Úgyhogy ezek jönnek ki a fürdőszobába, és majd Pancsikám örömmel fog vele tusolni és hajat mosni.
még? Megérkezett Pancsikának a wellness vitaminja, ami ugye narancsos ízesítés, rágótabletta, nála ez a napi rutin része, hisz minden reggel elropogtatja a kis vitamint, és ami most külön jó, és nagyon örülök, hogy az előfizetési programban ez a 4. darab vitamin, ami azt jelenti, hogy 1 forintért kaptuk az Oriflame-től, tehát a spórolás magas iskolája, amit itt el tudsz érni, csak okosan kell vásárolnod, és ezért is megéri, hogy Oriflame-es vagy. Az egyik kedvencem, ez a Novage Nutri 6 arcápoló olajkapszula, hihetetlenül ápolja és szépé teszi a bőröm, és ezt most a regisztrált tagok részére, számára 2+1 ajánlatban elérhető. 2-t fizetsz, összefogsz egy barátnőddel, rokonoddal, családtagoddal, és 3-at kaptok meg ajándékba, tehát vannak még ilyen tuti jó kis ötleteim, úgyhogy mindenféleképp keresd meg és egyeztessünk, beszéljünk erről. All or Nothing parfüm. Rubin Top klubosként 4 darab terméket vehetek ki 2199 forintért. Lehet, hogy a 2 olajkapszula volt a másik, amit ráadásul még akcióba vettem ki. Az All or Nothing parfüm 2199-ért ingyen van. Ez a legdrágább, legtartósabb, és imádom ezt a parfümöt és illatot, és nagyon sok barátnő imádja, szereti és használja. És itt szintén csak a spórolásra és a pénzkeresetre szeretném felhívni a figyelmet, hisz tényleg, hogyha idézőjelbe, tehát csak magadnak vásárolod meg beszerzési áron azokat a termékeket, amiket szeretsz, használsz, amire igényed van, akkor már szerintem nyert ügyed van, és jó vagy. A férjemnek választottam egy Possess férfi parfümöt. Fogkrém utánpótlás. Szeretem ezeket az Optifresh termékeket. Fehérít, ápolja a fogamat, fogunkat, egész család ezt használja, kivéve természetesen Pancsikát, mert ő a gyerekfogkrémet használja egyértelműen. És lakásban most akciós ez a permet. Nagyon-nagyon szeretem, hihetetlen jó illatot ad, és ez szintén már most fogyóban van, úgyhogy ezt is viszem ki. Rendeltem még magamnak, ez szintén az enyém lesz, egy 2-fázusú szemfestéklemosó a vízálló sminkre, hogyha éppen melyikhez van kedvem, akkor a 2 közül bármelyik elérhető, és bármelyiket tudom használni. Van egy minta előfizetés az Oriflame-nél, ami úgy néz ki, hogy 1 éven keresztül minden katalógusban 10 darab minta, amit kapok. Ebben a katalógusban a Novage arctisztító zselé, ami szerepel ebben az előfizetői programban. Univerzális balzsam epermagolajjal, ez soha nem volt még ilyen kedvező áron, mint most, úgyhogy én is bevásároltam belőle. Ez volt ebben a csomagban, és van még itt egy csomag, szerintem ebben lesz a szóval ebben nagyon különleges dolgok vannak, mégpedig, és most kérem a duppergést. Nézd, Puma hátizsák. Tudod, mennyiért lehet a tied? 299 forintért. Úgyhogy keresd meg, beszélgessünk erről. Sőt, tovább megyek. Nézd csak! Bele se fog férni a képbe.
Hú, de szerettem volna egy ilyet. Ez egy sporttáska, kicsit itt össze vannak akadva. Ezek késztek. Ez csak ilyen nagy és tágas. 299 forint. És ha ez még nem lenne elég, akkor pénztárca. Szerintem kitalálod az árát. 299 forint. Természetesen eredeti Puma, tehát nehogy azt higgyétek, hogy valami gagyizás. Az Oriflame le van szerződve a Puma céggel, tehát ezek természetesen Origi új és eredeti termékek. Ez azért bízom benne, hogy egy percig nem volt kétséges. Gyönyörű és minőségi. És én azt gondolom, hogy neked is kell, hogy legyen egy ilyen Puma szetted. Keresd meg engem, beszéljünk erről, legyél te is ilyen boldog táskatulajdonos. Szerintem nem csak én vagyok úgy, hogy a táskákra mindig szükség van. Úgyhogy én megyek, elpakolok a fürdőszobába. Barátkozzatok ezzel a Puma gondolattal, hogy szeretnétek-e pénzt spórolni, szeretnétek-e pénzt keresni, vagy mind a kettőt akarjátok. Úgyhogy várom Instagramon az üzeneteket, Korudi Flagbe Oriflame, legyen gyönyörű szép napotok, sok puszi ölelés, sziasztok!